Jó, jelzünk az autóra, köszönöm. Tehát jobbra megyünk majd, Andi. Az utca első része kétirányú, jelezzünk, gyalogosra figyeljünk, ha van, mind a két zebrán. Az utca kétirányú. Jó, a sávunk megszűnik, tábla jelzi, az utca egyirányú lett. Jelzünk, nézzünk, sávot váltunk, és az utca egyirányú. Jobb oldalt lehet majd látni egy táblát, hogy vigyázz, szembejövő forgalom. Ez az utca nem sokára kétirányú lesz, majd egy jobbra jelzéssel sávot váltunk. Csak nem megyünk el, jó, csak sávot váltunk, köszönöm. Ott feleltünk egy tábla, hogy behajtani tilos, kivéve rendezvény. Hát mi nem megyünk semmilyen rendezvényre, ezért balra jelzünk, ugye Laci? Az utca kétirányú, balra jelzéssel szép nagy ívben jobb oldalra érkezünk. A sávunk megszűnik, nem sokára. Ismét jelzünk, nézünk, sávot váltunk, az utca megint egyirányú.